Sziasztok mindenkinek, és itt csejtünk videó lenne Pistivel. Cső. Igen, mindjárt megvedem. Rég volt már videó, csak gondok vannak nekem is. Ott van. De rá. Pizza, hol vagy pizza? Itt van, itt van. Ne, meg akartam késem. Volt. Mindegy, ráugrok a fejére. BP. Eldobta. M4. 3 TS. Mehetünk. CTS. Pisti, megy a flash. Jó, én meg megyek késsel. Hát ez hogy? Hol van? Ott kempel, vigyázz. Mész is ott jobbra. Vigyázz meg a... Lőd már Lucky. Ja, már kibasztak egyszer, nem? Azt nem jó. Ja, én nem megyek oda, én hátból megyek. Szeretek hátból jönni. Jövök. Ott van. Puh, ennyi volt. Megkéselem. Mehetünk megint. Nem jó, nem. Lépték nem engedi. Jövök AK-val, várja. Jó, megyek. Hol van ez egy szerencsétlen? Akkor bombát közben. Nem balkezes vagyok, csak most így sokkal jobb. Ott van. Na, jöttem. Na. Nem tudom, felül. Meg levekom a bombát az is. Vagy nem, mehetünk. Most nem látom volna a bombát. Ott kemper, azt tudjuk. Hát nem tudom megölni. Az igen? Belehúztak, Pisti. Belehúzunk. Na, mehetünk most már. Reméljük beléjük az olmot. De szerintem van esélytésed, mivel jövök. Van, aug. Én megdobom a flash-t. Ezredes, megvan. Van a bomba. Megyek B-re, lerakom. 3 HP-val. Már nem kell. Na, most AK-ban megpróbálkozok. Mehetünk. Add itt a bombát. Nem is nálam van. Kidobták, adatták. Megy. Köcs. Mit csinálsz te itt lent? Ott van Azt a rezet. Látom. most le van nullázódva a killem, előbb volt 105 vagy 6 killem, most meg kildobott, ott túl. Hol az utcsó? Hátba. Hát itt van. Hát el se találom. Megvan. Én a kagukban én is hallod. Ja, 3-as. Pisti bomba. Nálad van. De kell. Nem. Most nem bombázok. És nem leszek olyan nagy terrorista. Ó. De van már minden négyen ott kampán. Vagy a 3. Pisti tudunk PP-zni, vesszük. Hát nem tudom. Vettem. Én nem azzal jövök. Van. Én hátból mennek és lepuffantom őket. Aksa. Vagy begúsz. Jövök VP-vel, jó? És lepuffantom a kutyákat. Ott van, ne dobjál semmit, ott van. Tiszta? Szerintem bemehetsz. Ha ám vagy. Ópa. Ott kempelek. Egyes se lőttem, érted? Csú-csú. Mehetünk. Mehetünk. Nem igaz, most még nem adja. Ő batta. Persze ma. CT kezdőm. Ja. Mi? Laggol? Vagy
Fafk. De tudod mit? Aug. Mégis. Köszönöm, hogy meleg szétszékeztelem. Ketten vannak, négyen, mindjárt átállok. Semmit se kell csinálni, szerintem akkor mind a kettő. Jó, most már hárman vannak. Az figyelj, hogy az Dani külesbe lép, és nem verni a faszát, akkor... Csú. Hát itt van, szevasz. Hol? Szép, hol van? Hát afkol. Nem, megkéseltem. Ja, az... Lucsó. Már ilyet most kidobta, ja. Nem tudom, hol vannak. Aha. Ott van. Van egy flash, két flashem, azt elhaigálom. Magoltam. Jöjj! Lucsó, flash. Ott van! Jaj, ne! Mehetünk, Pisti? Aha. Lucsó vagyok, 11 kilet, ez nem állapot. Van, de még 26 HP-t vérteni. Yeah. Hol van? Nem tudom. Kérdezd meg Lakit. Hátba. Ott van. Jó, Pisti, be kell menjünk. Jó, én hoztam a P90, mehetünk át. Én végig. Mert én súlyi vagyok. Hát, tudom. Na, csinálunk egy olyat, hogy nem lehet lerakni. Akkor ezt eldobjuk, az nem kell nekünk. Meghalt. P90 az nagyon jó fegyver. De ez hogy? Hátba akartam késelni. Az is hátba jön? Nem itt van dobozoknál. Nem az. Azt hittem, hogy akkor közben nem hátba akartam késelni, és hátba lő a pali. Ott lesznek. Ott van. Ja, hát ez egy fosfegyó. Ez a P90? Uh-huh. Pisti, emlé, a VP. Megvan. A vagy B? Ah, Bementél már? Megint Itt- dugos az egész. aj. No speed. Up. Vagy csak direkt csinálni. CT kezdőm van. Nem csinál semmi, nincsen fegyvere. Késed meg. B-pénzek, Pisti. Gyerünk B. Hé, ne dobáld a fest. Sorry. Látja, az adja neki. Nem késed meg, Lucky. De hogy nem? Basszol. Ott van-e? Hát egyet se láttam én, de mindegy. Éj, te is elhúj. Ugye megyek át gyorsan, vagy körben megyek. Megölöm őket. Hogy ér oda? Oda akarok érni? Hátba. Tudom. Szétek kezdő. Jó, a mai célpont Sanyivel. Jó, Pisti, mehetünk. Hallok. Tudod mivel? Semmi nem. Nem Már akar. megint engem talált meg, hát én nem megölöm magam. Az oston, aimos. Ez aimos. Mondjál, írjátok a kommentbe, hogy aimos vagy nem aimos. Nektek, hogy látszik, nekem aimos. Ott van. Mivel játszunk ezzel? Most jön be mögötted.
Az imaszék ott van. Most megy planthely. Mindjárt ott van. Hol van Rima Szécs? Most gyere ki CT-kezdődő. Ott téged néz pont. Azt az akkolós gyereket nézi. Itt van planthely. Megint ez a gyerek, hát ezt utálom. Jó, most megy be CT-kezdő. Ki ne gyere, dobj egy fest. Na de. Nincs itt. Menj ki! Nem arra kéne menni, hanem arra. Jó. Most nem mentem. Márkint vettem BP-t. Nem van a bomba, elkísérsz B-re. Nem megyek B-re inkább. Én jövök arra. Wow! De hátból? Ó, embert se látok, érted? Hát én láttam csak hátból az összes mini paraszt. Le akartak késelni, de az a most megölt. Nekem a mostnak tűnik. Ki? Az a kajka is. Vagy csak fejlett célos? Nem tudom igazából. BP-zek Pisti. Már felkészültem. Nézem már, jövő nézd, menjünk át. Á! Megy a flash. Ne. Go! Megy még egy. Megnézem magad. Ott van. Előtt. De jó, hogy eldobod a flash, hát nem tudok lőni se. Sorry. Menj mögötted, CT kezdő. Jó van. Lőni nem tud. Elment B-re. Logan megy felé, itt van. Hát, de... Fú, ajajajaj. Pisti, nem 4-jel megyek. Azt hiszem, hogy gondok lesznek. Hát nekem nem megy. Előbb ment. Most meghallok, akkor shotgunnal jövök. Jó. Dobtam a flash-t. Megy még egy, be nem menj. Ott a gyerek. Úgyhogy pont ahhoz, hogy akarok a Danikával, akkor szinte nem ajánlom, mert flashezik. Olyan jó. Mert... Azt... Az hogy? Hát mondjuk úgy nem látom az embereket, mert ugye zoomolok rájuk. Aztán már, azt hittem már flashelek. Kajkaj. És Milka. És Gombar. Mangalica. Lőni egyik se tud, már nézzétek meg, hogy lő AK-ból. Jó, én Sotival jövök, te. Jó, én VP-vel jövök, te. Jó, én semmivel nem jövök. Szerintem tudod meg Sotival. Nem. Hogy van csendben legyek? Hát te játszol. Meg volt. Lőni nem tudok. Ezt lejátszok utána végig a videónak. Jó, ennyi lett volna a videó. Tetszett lájkot, kicsit fel. Sziasztok!